Szabó Roland, a Metropolitan Állatkert operatív igazgatójának igazgatója kedden lemondott arról, hogy beszámoltak arról, hogy büntető eljárás alá vonják, mondta a polgármesteri hivatal MTI-nek. Azt írták, hogy nagyvárosi önkormányzat sajtóból megtudta, hogy állítólag azzal vádolták igazgatót, aki az ismételt hívások ellenére nem tagadta ezt, vagy nem kérte helyesbítést, Metropolitan közgyűlés. Az igazgató kedden benyújtotta lemondását. A főváros mindent megtesz jogi és átlátható művelethez, beleértve fővárosot és növénykertet, mondja polgármesteri hivatal nyilatkozatában. Március 24. Én a Magyar Nemzet azt írta, hogy az Eger District ügyészi hivatala vádolta az igazgató igazgatóját a Metropolitan Állatkert március 10. Én csalás és hamis privát dokumentumért. Szabó Roland 2019. novemberében lett az állatkert operatív igazgatója, majd Miklós Persányi, főigazgató lemondása után, 2020. február lemondása után jelentkezett főigazgató posztjára, de 2020 végén visszavonta kérelmét, folytatta igazgató helyettesként. Szabónak felelősnek kell lennie az állatkert vezetői előtti ügyeiért, 2020. decemberében írtuk, Szabó korábban Nagyréde Vineyard Bor District Ltd. Ügyvezető igazgatója volt, és társaság számlákat kapott hamis gazdasági eseményekre vonatkozó számla és számlákhoz, és elrendezték az értéküket, amely tisztában volt fiktív természetükkel.